Szeretettel köszöntünk minden jelenlévőt iskolánk 1997. évi szalagavató ünnepségén. Kérem, kövessük figyelemmel felmúló végzőseinket. 4. A osztályfőnök Körmendi Zoltán tanárnő. 4. E osztályfőnök Dr. Szentes Jánosné tanárnő. 4. G osztályfőnök Fekete Gáborné tanárnő. 3. E osztályfőnök Megyeri Józsefné tanárnő. Thank you.
Adja meg az Isten sírásaink végét, lelkünknek teljességes s vágyott békességét, adja meg az Isten. Tisztelettel köszöntöm a szülőket, a meghívott vendégeket, a tanárokat és az avatandó végzősöket. Felkérem Lincsei Gergely, hogy a harmadikosok nevében köszöntse hagyományainknak megfelelően végzős társaikat. Arany János, Tomokos napra. Mi ő szüleim, s mind akik szeretünk, nyájas köszöntéssel te hozzád sietünk. Mi ő kedvedért, a már hiányos család, így a nőde körül illeti asztalát. Kedves mi ő, hát én mit hagyjam most neked? Egy éles csemegét, ízelgő éneket. Nem, azt én nem adom. Te sem várod, hiszem. Gaszki a múzsának hamis tömét viszem. Szégyen alattra, mely költött érdem által, meggyaláztatni és gyalázni nem által. Minél édes, annál émeljük csemege, annál úrítom, minél szebb éne. Az engem érdemé. Ó, azok lehetnek. Állasz még küszöbén ifjú éne. Előtted a küzdés, előtted a pálya. Az erőtlen csükke, az erős megállja. S tudod, az erő micsoda? Akarat, mely elő van jutó, de borostyára. Áldjad a Jóisten, ki megáldván téged, adván őreinkül szerető szüléket, adván eszközöket elhárítni pályát, annyi más utónak nehéz akadálya. Áldjon Istent, ha nem óvakodj, mivel ő áldja meg, saját érdekű róli fel. Nem eső bizalom, de ne az ő hítség gói, lelkedet napcélra feszítsék. Legnagyobb cél pedig itt, e földi lépben. Ember lenni mindig, minden körülményben. Semmi kedves ifjú, poharam cseng érted. Légy ember, ha majdnem azt az idő. Szeressen hazádat! Ó, a honszerelem! Most el őszinte, igaz, önzéstelen. Ne is tőle kívánj, amit ő nem adhat. Magadban keresed az édes utam. Csillagi nem lesznek, fényes díszjelek. Keresztje elég van, de magad is el. Vesz számot erőddel, s legjavát, melyek lekasztosnak ítézd hazának szemben. Nagyon sok szüksége, sok feladatkozása. Bárhol állj, csak tőled előmentítása. Serpenkedves ifjú, abzó kellhet tagad. A hazai igényel munkás, hű fiam. Ha talán az érzések tengeréhez jutva, néked a szerintem tisztessége jutna, has, buzdíts, egyesíts, hogy osztály ne légyen köztünk, hol a magyar szó honfélzett széken. Virágok költészet. Egy négy iroda. De ha nem virágzik, nem Istenem a fa. Ha pedig a teddús vérkor elkívánla attól, komolyabb munkásságot kíván, ne feled mind gyöngem a virágot. Van szüksége közös, ápolni. Serdő kedves ifjú, még egyszer a kedvet. Nőj eléggé nagyra, betölteni. Kedves búcsúzó végzősök! Nehéz feladat előtt állunk mindannyian. Ti izgatottan várjátok a mai nap végpontját, a szalagfertőzést. Mi, a harmadikosok, szeretnénk benneteket megajándékozni. Ajándékunk nem kézzel fogható. Ajándékunkat szavakba csomagoljuk. Szavakba, amelyek nem csak szépek, hanem tartalmasak is. A szavak furcsa teremtmények. Néha hiába bízunk rájuk nagyon fontos üzenetet, elrejtik az igazságot, és mást jelentenek. A szót kimondják, ki tudja, ki
szót leírják, ki tudja, ki mire gondol. Mindannyian tudjuk, a kimondott szavak sorsa még a furcsán alakul. A lényeg sokszor bennünk marad, kimondhatatlanul. Neves íróink, költőink is szavakba öntik gondolataikat. Rájuk bíztok, ők mondják el nektek, mi lesz, ha nem lesz iskolátok az iskolánk. Fogadjátok szeretettel szalagjainkat, jelképezzék a végtelent, emlékeztessenek az itt eltöltött évekre. Befejezésül hallgassátok meg a harmadikusok nevében Vejget Melinda és Tanács Zsuzsanna, a költő Reményi Sándor szavaival. Szolgozzátok! Ha nem lesz többé iskolánk, ha egyszer nem lesz többé iskolánk, nem lesz üvegház gyógyítanánk. Ha nem lesz tanterem, hol a tanító nyíló ajkán az ige világ magyarul terem. Ha nem lesz többé szentesített mód, oktatni gyermekünk az ősi szóra. Ha minden jussunkból kivetettünk, egy iskola lesz egész életünk, s mindenki, mindenkinek tanítója. Bölcsek leszünk, szentek leszünk, hogy gyermekeink lelkéhez közel, mindig közel legyünk, s nem leszünk semmi más, hitben, hűségben, igazságban egymásnak folytonos példaadás, és esküszünk mindennek, ami szent nekünk. Így iskolát tanulunk, egymásnak olyan nemzedéket nevelünk, hogy mind az idők végezetén megemlegethetünk. Békesség Istentől. Nincs nyugalom, nincs nyugalom. A szív, amíg ver, mindörökre nyughatatlanul. De mindörökre nyughatatlanul, Istentől mégis békessége van. Nyugalma nincs, de békessége van. Békesség Istentől. Nincs nyugalom, nincs nyugalom. Vihar, örök hullámzás a víz felszíne. De lent a mélyben háborítatlanul pihen a tenger, s az ember szíve. Hat hullámozzék a víz felszíne. Békesség Istentől. Nincs nyugalom, nincs nyugalom. S ez a nyugtalanság, mint a járvány ragad. Lesugar a szép békességedet, és szóval, készfogással másnak van. Az Isten békessége is ragad. Békesség Istentől. Reggel mond, délben mond és este mond. A feltámadott első szép szagát. És ragyogóbbá lesz a reggeled, és csillaghímesebb az éjszakád. És békességesebb az éjszakád. Békesség Istentől. Békesség Istentől. Mi így köszönjük, hogy köszöntésünkben lélek legyen. Vihartépek fák, ágainkon mégis ad valamit, és békesség terem. Békesség. Köszöntésünk ez legyen. Békesség Istentől. Thank you.
Kesek lelkében valogán lesz dolgoznánk. Kedves vendégeink, szüleink, tanáraink, diáktársaink! A mai nap nem olyan, mint más. Így kezdődik egy kedves dal, és azt hiszem, mindannyian érezzük ennek az alkalomnak a varázsát. A ruhántól ékeskedő szalag, amit szeretettel juttattatok át nekünk, fokozza ezt az érzést. Ez nem csak egy selyem darab, amire két számot festett, hanem jelkünk, a Túri Alma Materhez tartozás jelkünk. Bár eszünkkel nem mindig tudjuk, de szívünkkel érezzük, hogy egyenként csak akkor tudhatjuk meg álmatatossággal az előttünk lévő küzdőtért, ha közösséghez tartozunk. Ha ennek a közösségnek komoly, jövőben mutató céljai vannak, ha nem csak szigorú rendet tartat velünk, hanem szerető következetességgel irányít minket. Belekapaszkodhatunk, magunkénak mondhatjuk, erőt meríthetünk belőle. Ez a közösség kincs számunkra. Vigyázzunk rá, őrizzük, megosztjuk az utánunk jövő nemzedékekkel, mint ahogyan az előttünk járunk is. Ide tartozunk, mert ahol a kincsed van, ott lesz a szíved is. Olvashatjuk Máté Emlőt. A mai estére készülve végig gondoltuk az elmúlt évek történéseit, és rádöbbentünk, hogy biztosan közeledik az az idő, amit nemrégen még Sóvárogban vártunk, az érettségi pillanatban. Most mégis úgy érezzük, jó lenne, ha tovább tartana munkával teli, de alapjában végbe gondtalan diák életünk. Talán most gondolunk rá először, hogy ezután nagyobb súllyal nehezedik ránk a felelősség mindennek. Ez ugyan még nem a kulcsuk, de úgy érezzük, ez az alkalom az, amikor köszönetet mondunk szüleinknek, a féltő, óvó, feltétel nélküli szeretetteljes gondoskodásért, tanárainknak, hogy kijelölték számunkra a helyes utat, és segítettek abban, hogy hitünk legyen. És nektek, kedves diáktársaim, akik oly sokat dolgoztatok azért, hogy szépé és felejthetetlenné tegyétek az önállóság felé vezető út első lépését, és átnyújtottátok jelképét a szalagot. Ide teszem az akászról az illatot, ide teszem a Dunáról a fényt, leányról a mosolyt, fiúról a dacot, hogy gazdagodjatok. És nevelési igazgató helyettes ura, hogy mondja el köszöntő szavait. Nagy tiszteletű lelkész elnök úr, tisztelt ünneplő közönség, kedves szülők, tanártársaim, kedves végzős diákok! 1993 őszén izgatottan sorakoztatok a tanévnyitó ünnepséget. Vártátok, hogy megismerjétek az iskolát, a tanárokat és az osztálytársaitokat. Minden idegenszerűnek tűnt, mindenki kereste helyét egy új közösségben, abban, amelyben most itt álltok. Az idő gyorsan telt, tettétek a kötelességeteket, szüleitek és tanároitok biztos hátországot, alapot teremtettek számotokra. A diák élet meg annyi eseménye, jóban és kevésbé jóban, része volt az iskolai tanulmányoknak. A 4 évvel ezelőtti helyzet alaposan megváltozott. Ott otthonosan mozogtok itt, ismerős mindenki és minden. Ilyenkor a felnőtté válás, felnőtté avatásatok alkalmával felidéződik bennünk az itt töltött évek minden öröme, sikere és bánata. A szalagavatásatok, az ünneplésetek,
nem csak egyéni vagy családi ügy, hanem nagyúr kiskolám életének is fontos eseménye. A feltüntetett évszámmal 1993-97 kivettétek a részleteket abból a folyamatból, amelyet az ős iskolánban a református Anyaszentegyházhoz való visszatérése során átéltünk veletek együtt. Sőt, a tanulás sokszor nehéz és célszerűtlennek tűnő folyamatát is eredményesen felvállaltátok, bizonyítottatok. Büszkék vagyunk mindannyian arra, hogy az országos és más területi tanulmányi versenyeken kimagasló eredményekkel öregítettétek iskolánk jó hírét. A jövőtök nehéz, felelősségteljes megmérettetésekkel kezdődik, és az végigkísér egész életetekben. Érettségi, továbbtanulás, pályaválasztás, majd munkahely, család és még sok mindent felsorolhatnék. Gyermekből felnőtté váltatok, és ez a folyamat természetes, sőt, törvényszerű. Azok a kapcsolat, amelyek eddig az életeteket összekötötte a szülői házzal, az iskolával és a barátaitokkal, távolodnak, lazulnak. Szükségetek lesz, óriási szükségetek lesz külső és belső kapaszkodókra, hiszen a világ örökkön változik. Egy olyan világban, amely kiszámíthatatlanságával, hatalmas energiájával elsodorja a gyengéket, a kapaszkodókat elveszted, vagy a soha meg nem kereső embereket. Kívánjuk, hogy mindenkor bűn álljatok meg Isten és ember előtt. Isten előtt, aki áldását, segítségét és szeretetét sugározza felénk, az emberek előtt, hogy a szereteten alapuló cselekedeteitekkel elboldoguljatok az életbe. A mai nappal a szallagot viselő református diákok táborát gyarapítják. Viseljétek büszkén e szallagot, és ápoljátok azt a hagyományt, amit tettek és újra megteremtettek a túri almamáter sok-sok évvel, évtizeddel ezelőtt végzett öreg diákai. A felnőtté válás pillanataiban köszönjétek meg szüleiteknek azt a szerető gondoskodást, azt a sok-sok munkát, aggódást és szeretetet, amely nélkül nem állhatnátok itt. A legnagyobb és legszebb köszönet az lesz, ha látjuk a boldogulásokat, álmaitok valóra válása. Kérjük ezt az örömet, tegyétek valóssá szüleiteknek, és velünk is tudassátok a boldogulásokat. Ne feledjétek! Ez a felfűzött szallag jelzi és hirdeti, hogy ebben a közösségben készültetek fel az életre, és ide mindig visszatértettek emlékezni, erőt és hitet meríteni. Erőt és hitet meríteni úgy, ahogy Arany János Fiamnak című versének sorai, gondolatai sugallják. Ó, remény! Remény egy jobb hazát, s benne az erény riad alá, mert fölben sok-sok és e föld Isten ellen zúgolódni kell. Jár örömmel álmaid egében. Végezetül örömmel tolmácsolom a tiszántúli református egyházkerületének, a mezőtúli református egyházközségnek, az iskola igazgatóságának, tantestületének és dolgozóinak, valamint a végzős évfolyamú osztályfőnökeinek jó kívánságát. Életetekre kérem Isten gazdag áldását, az élet célotok megvalósításához kívánok sok sikert, jó egészséget, a mai ünnepséghez jó hangulatot, jó szórakozást!
tisztelettel megkérünk mindenkit, állva hallgassuk végig a szózatot, majd a zászló elvonulása után a végzősök foglalják el helyüket, és hallgassák meg Tolcsai Béla művész úr műsorát. Ezután következik a harmadikosok erre az alkalomra készült, rövid, de szívből jövő ajándéka. Sok végét köznapot.
adja meg az Isten. De tavaszi szélített áraz, virágon, virágon, minden madártársot válasz, virágon, virágon. Hát én immár itt választom, virágon, virágon, de engemet sintégedet, virágon, virágon. S a tavasz van, mindenkinek azt kívánom, hogy az a mag, melyet kentek tanárurak s tanárnök elültettek, mielőbb kihajtson bennetek, és az a tudás mindig hasznotok legyen. Csak egyet ne felejtsetek el soha. Zöllevelecske, fa nevelecske, várlak téged, tavasz lesz már. Szőke leálló, barna legére, szerelem tündér, rátalál. Benne mozva jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeret. Nem az a jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeret. Táncol a lányka, fordul a párja, tavaszi réten víg a tánc. Szőke leányra, barna legényre, szerelem tündér, rád a hál. Mert nem az a jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeret. Nem az a jó, ha szeretlek téged, csak az a jó, ha te is szeret. Hát szép leányka, légy a párom, elkérlek téged. Boldog lennél itt elnékem, szerethetnélek téged. Várlak téged, tavasz lesz már. Szőke leányra, barna legényre, szerelem tündér, ráhát a lál. Mert nem az a jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Nem az a jó, ha szeretlek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Nem az a jó, ha szeretlek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Nem az a jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Hát igen, kérem szépen, ha tavasz van, és ha szeretnek. Köszönöm szépen! Kenteké a jövő, nem temetés volt ez itt most, az iskola csak elenged. Elenged, s egyre nagyon-nagyon-nagyon-nagyon vigyázzon. Mégpedig... Legyen kedved mindig tanulni, hullal gondolni sem tűnni, mint a madár, ki az égen jár. Dallal köszönt téged vég a szálltuk a szál. Évig álmon nincs semmi baj, akkor lesz, ha nem szól majd a dal. Addig száll az éren kis madártalon, téged ez szép leáll régen már. Do
felejtsék el soha, mert ha az embernek a lelkén belül mindig szól a dal, mindent el tud viselni, bármi jön, lejön, ilyen jöhet, olyan, de ha ott belül tisztán megőrzitek azt a csírát, ami bennetek van, mindig fiatalok maradtok. Én például egyet nem szeretek. Egy csavargóból lett költő valamikor ott régen a Szigetország Angliába következőket írta fel egy sírba. Az emberírtást gyűlölöm, nem csábít a babér sem, de Vénusz mezejét. Öröm kiontani a vérem, legfőbb üdvöm, ha béke van, és bőségben él a nemzet. Huszat öljek le egymagam, dicsőbb, ha egyet nemzek. Ezt Robert Burnsnek hívták ezt az urat, és ha találtok egy otthonra, az otthonról jöttetek, egy országba, ami a hazátok, és ahol lesz majd egyszer házatok, mindig süssön rátok a nap, fényesen. Én csak ezt kívánom. De addig is énekelek befejezésül egy dalat. Napnak a hát az égi hazában, táncol az ég közepén. Fényes a hátad, ez is a táncol, táncol az ég közepén. Nekem is lesz hátam az én hazámban, amiről álmodom én. Felépül a hátam az én hazámban, a két kezemmel csinálom én. Holdnak a ház az égi hazában, ott táncol az ég közepén. Ezüst a tánca, fényes a háza, táncol az ég belenék. Nekem is lesz hádom az én hazámban, amiről álmodom én. Felépül a házam az én hazámban, a két kezemmel csinálom én. Legyetek boldogok!
Ha a ti szerelmetek is olyan nagy lesz, mint az enyém, akkor fantasztikusan tele lesz ez a medence, még azon is túl. Mert minden egyes szerelemből egy-egy család lesz, és ott a szeretet lesz az Úr. Én hiszek abban a világban, ahol ezt a nyelvet őrzik, és értenek rajta, úgy, ahogy én értettem, hisz magyarul szólaltattok hozzám, teljesüljön minden kívánságotok ezen a nyelven. Elszakadt az ingem. Van egy lyukas nadrágom, volt is rajt 13 ég alatt hálom, hogy jobb időket várom. De szeretlek, én szeretlek, énekelte
egy szálgitára, egy hatalmas sarnok közepén, Közép-Európa kellős közepén, a Kármát-medencében, Mezőtúrvárosában, érettségiző diákok előtt, szüleik előtt, magyar nyelven értő közönség előtt. Egy gitáros, akit úgy neveztek el apja után, hogy Dolcsvai Béla. Thank you.
néktek végső menedékbe, a nyelv a tündérvár katapokba. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. De drága nyelvet porrá ne törjétek! Ne nyúljon hozzá avatatlanul senki! Ne szaggassátok szirmait a rózsafának, amely a hóban virul. Úgy beszéljem a kiki magyarul, mintha imádkozna, mintha aranyat, tömjént, mirhát hozna. És aki költő, az legyen király, és pap, és próféta, és soha más. Nem illik dalom szőp, akit találkoz, és király nyelvhez, koldus dalgás. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. Vigyázzatok, a nyelv ma szentje. Ki borát issza, élet borát issza. Előre néz, és csak néha-néha vissza, ha kelhet többé, nem engedi el. Egy föld, messze ég, elnyerted már a mennyet.
várhatod. Indulnék, ha egy utat csak egyet tudhatnék. Hogyan mondjam el neked, amit nem lehet? Bye.
nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám elángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyermekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge álma, és remélem testem is majd a földbe süpped el. Itthon vagyok. A néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, virágát, nevét is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, és tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkon. A házfalakról csorgó, vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképe táj, és nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térképe? Gyárat, zsvarlattanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szeréttanyát. Az gyárat lát a lápcsőn és szántóföldeket, míg én dolgozott ki dolgáját remeg. Eltőtt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, halkan sírogat. És mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárzem, az bakterház, és a bakter előtte áll és üzem, piros zászló kezében, körötte sok gyerek, és a gyár udvarában komondol emberek. És ott a park, a régi szerelmesek lábon, a csókok íze számban, hol méz, hol áfona. És az iskolába mennél, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap egy kőre léptem én. Ím, itt ez a kő. De föntről egy kő se látható, nincs műszer, melyel minden jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép, és tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. Élek dolgozók is, költők is bűntelen, kikben megdőlt értelem. Őrzik, világít bennük, őrzik sötét pincéjük bebújva, míg jel nem ér hazánkra újból a béke újja, és majd a folytott szavainkra Krisztóval ők felelnek. Nagy szárnyadat boríts ránk, virrasztó, éjj fel. Yeah.
Andrássy, Kevin Pint a Mexika SZT, Szilasi Gábor festőző, Kevin Ferenc KFT, Békon Ferenc vállalkozó, Gyöngyhalász étterem vezetője, Tóth Ignác, Filter Autósport mezőtól, Mendő Túri Ápész, Túri Prez, Nemesné Nagy Panita, Pasztrovárás, Bodó Péternyi és Bodó Péter, akik végülős osztályokat még egy-egy gyönyörű tortával is megajándékozták, melyhez jó étvágyat kívánunk. Thank you.
mikrofonhoz.
Kevinnek utolsó mozdulatához érkezett, mely egyúttal az éjféli tartóbál kezdetét is jelzi. A bálon a talpalában a szolnoki integrált zenekar biztosítja. Kérjük a végzős diákokat, most szüleiket választák táncolni. A Bécsi felé jön, a bányi tolpáncsa. Mindenkinek jó szórakozást kívánok!